Elmegyünk Monacóba, onnét kocsival Svájcba, hogy ne pecsételjenek az útlevelünkbe. Elintézem, amit kell, visszaautózunk Monacóba, onnét repülünk Londonba, hogy elérjük a temetést, és 3 nap múlva New Yorkba leszünk. Ezt fogjuk tenni! Csak azt akarom mondani, hogy lehetnek kisebb viharok. Viharok? De egy kisebb vihar nem árthat, nem? Ez egy 50 méter hosszú jacht. Nem megyünk sehova. Szerintem nem biztonságos. Ne Oké? izgulj a vihar de miatt, az- szart se értesz a hajókhoz. Ó, tényleg? És te igen? Te Csillagom, ha hajószakértő jót vagy? akarsz, nem dumálsz bele. Csak kis vihar, nyugi, Miért csak nem? kis vihar. Az nem lehet gond, ugye, kapitány? Igen, ha szép lassan Na, szép megyünk, lassan megyünk, akkor csak talán. lazán. Kis kényelmetlenség, de mondja meg, hogy nem gond. Mondja meg nekik. Nem lesz gond, ha lezárjuk Na, a látod? Ő is fedeleket azt mondja. és rögzítünk mindent. Persze azért lehet néhány törött tányér. Törött tányér! Mi ez a pár tányér? Inkább vicces, mint ijesztő, mi? Nem annyira. Na, kurva jó kis utunk lesz, horgolj fel és irány Monaco! Gyerünk, Na, oké, húzzunk oké. innen, gyerünk! Istenem! Kapaszkodjanak! Mi a rohadt franc történt? Elszabadultak a jetskik! Ó, Jézusom, szívem, nincs bajod! Szeretek, semmi gond, szívem! Hadvédeles vonatok vannak, uram! Akkor fordítsa meg azt a rohadt hajót! Nem királya! Akkor oldalba kapnak, felborulunk! Tapasztalt búvár vagyok, érti? Én búvár vagyok, senki nem fog meghalni! Foglak, baby! Bízz bennem, oké? Szeretlek! Szeretlek, baby, csak kapaszkodj! Oké. Dani! Kapaszkodj, baby! Dani! Dani! Mi van? Kapaszkodj, baby! Hozd fel a lúdot! Nem akarok meghalni! Sok rosszat tettem, a pokolba jutok, Jordan! Rossz voltam! Rossz ember voltam! Hozd a lúdot, lehet van! Mit mondtál? Baszki! Hozd a lúdot! Nem tudok lemenni! Méteres víz alatt van minden! Én nem fogok józanul meghalni! Hozd már azt a szart! Oké. Megy! Oké. Hová megy? Kapaszkodj, baby! Dani! Csak... Teljesen megöl! Nem, baby, nem, csak figyelmeztet mindenkit! Jézus Krisztus! Vigyázzon! El az ablaktól! Óriás hullám! Elindulok! Itt Bécsik kapitány a Naomiaktól! Szavonától 40! Önre délkeletre! Megvan! Add már! Adj egyet! Szemét! Ez megnyugtat, baby! Te rohadt szemét! Ez egy kibaszott segítségkérés! Az ember csak olaszokkal mentesse meg magát. Etetnek, itatnak, és utána még táncolhatsz is.